hogy kerültem ide. Én egy robot vagyok. Haza akarok menni, nem tudok haza menni, mert ide rögzítettek. Ki rögzített engem ide. Ki kell derítenem. Szeretnék mozogni, de nem sikerül. Hogy fogom így kideríteni, hogy ki az, aki engem ide pakolt, és miért nyeltem le egy lefőttes üveget. Megpróbálok körül nézni. Hehe, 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 hehe. Ki ez? Te raktál engem ide. Nem vagyok egy máltai szeretett szolgálat. Akkor nem tudom, el akarok innen menni, segítsen valaki. Nem akarom így leélni a robot életemet. Segítség, segítség. Ezt én nem értem, hogy sikerült az előbb körülnéznem, hogyha ide vagyok rögzítve. Akkor lehet, hogy menni is tudok, ha akarok. Próbáljuk meg. Szia, te ki vagy? Én egy földön kívüli vagyok, de én az előző részben meghaltam. De föltámadtam, hehe. Én hoztalak téged ide. Miért hoztál engem ide? Mert te a szolgád leszel. El kell foglalnunk a bolygót. Az én bolygómon elfogyott a nyersanyag. Cselekszünk, te is meg fogsz pusztulni. Akkor cselekedjünk. Mi repül itt? Tutum! Segítség, nem látok. Jaj, ne! Már megint! Én elmegyek innen, elegem van ebből a bolygóból!